német nemzet azután támadott, Mongóciában műformákat gondolok, pikfából faragott betűket csinálnak, melyet aztán Rézre, Spónra is próbálnak. E bölcs mesterségben mutat a remeket, de szegénység miatt nem talál értéket. Gutenberg nagy gazdag megrábánoltak, költséggel segíték, kiérítékeket. 1400 felettőtlen számláltaték, mikor a mesterség így kimutatódik. Elsőben is használt a németek vevét, szomszéd nemzetek ezt még csak hírül érték. Erdély országa ezt távolról nézeli, de kedvét ezerán senki is nem tölti. Reformációnak, de benne kezdetű, hogy lőn emekben is körülményt eléri. Mert Pontérusz János Erdélybe érkezik, ki Baziléában immár régen lakik. Könyvekkel és betűkkel ott ő megköltözik, mely kezdetből Erdély jó gyarapodik. Megreformálnák Alsót egész barcasággal, műhelyét emelvén hasznos autorokkal, mind a görög, mind deák nyelven valókkal, eltöltéhez hazát a jó tudománnyal. Ezen kis országban skólákat is nyitta, régi bárbariest belőle kiírta, könyveket s tudomány bőven elfolytatta és emlékezetét jó példában hagyta. Szálló el mesterség után Kolozsvárba, helytajtásvárnak forgolódására. Ott vala a műhely, minden minden kopa, ki megújíthatná, mestere nem volna. Bevallom, nem sokat tudtam Erdély Gáspárról azon kívül, hogy fabulákat írt, nyomdája volt, illetve, hogy a néprajzosok, népzenészek és sokáig például az Ambatosis Versenyháznak is törzshelyet adó ikonikus Hertai, azaz a Hertai Gáspár könyvtári alapítvány az ő nevét viseli. De szerencsére van nekem egy anyanyelvi táboros, jelenleg táborszervező, levéltáros, könyvtáros barátnőm Török Karola, aki pár pillanat alatt ellátott jobbnál jobb forrásokkal, és akinek a nyitó pápai Páris Ferenctől származó idézetet is köszönhetem. Hertai Gáspár a lexikonok szerint reformátor, protestáns lelkész, szépíró, műfordító és nyomdász, talán 1510-ben született, Nemesfürd István szerint szinte biztos, hogy korábban, talán neve alapján Nagydisznóban, és talán 1574-ben hunyt el, viszont minden bizonnyal Kolozsváron. A magyar késő reneszánsz irodalom kiemelkedő képviselőjének, az európai színvonalú magyar szép próza egyik megteremtőjének tartják. Hogyan emlékezik ma a református egyházban a 16. század emes szellemóriására? Kérdezte írása elején Tomik István 2004-ben. Nagyjából ugyanúgy folytatta, amit bármely kedvény magyar történelmi egyház, hiszen Hertai Gáspár életműve, akárcsak a Misztófalusi Kis Miklósé, a Szent Zsigmond Ábrahámé vagy a Dávid Ferenc és folytathatnánk a sort, ma már közös kincsünk, eddig az idézet. Hertai a kor tipikus értelmiségieként voltaképpen polihisztor volt. Az előbbi felsorolásból is kitűnik, mennyi mindennel foglalkozott, amelyről ezen keretek között lehetetlen részletekbe menően beszélni. Megemlíthetem Máté Dénessel szólva, hogy Hertai volt a 16. század legjelentősebb magyar prózaírója, egyébként német anyanyelvűként, vagy kiemelhetem Tomik István tanulmányában, hogy mi mindent tett azért, hogy a magyar nyelvű könyvkiadás első központja éppen Kolozsvár legyen, bár magát a nyomdát nem is ő, hanem Wolfgang György alapította, igaz, már a kezdetektől társulta remek üzleti érzékkel meglátott Hertaival. Valószínűleg érdekes volna a nyelvi szeminár tekinteni Hertai helyesírására, mivel a korabeli hangjelölési sajátosságok sok tekintetben különböznek a mai gyakorlattól, vagy mindezt a nyomdász szemüvegén keresztül vizsgálni, hiszen Hertai több korábbi magyar könyvnyomtatás helyesírás összegyúrásából alakította ki sajátját, például nála rögződött többek között az epszilon, j, n, k hangú és az s hangú mai formának való jelölése. Ugyanakkor nem szabad elfelekeznünk arról sem, hogy a reneszánsz korának egyik programpontja a nemzeti nyelvek használata és kiművelése volt, Hertai és munkássága ebből a szempontból is kiemelkedő. Éppen ezért vigyázó szemünket vessük most inkább a magyar krónikára. Annál is inkább, mivel Nemesfürd István megfogalmazásában idézem, Hertai magyar krónikát akart írni magyarul, mivel addig csak latin nyelvű krónikák születtek. A magyar néptörténeti, a
módon viszont annál inkább szolgálta a magyar nyelv kiművelésének reneszánsz jeszményét. Bár a sötét középkor után a reneszánsz, amit üde színfoltra szoktunk gondolni, eszünkbe jut Boccaccio Decameronja, Donatello Dávidja, Raffaello angyalkái vagy a madrigálok, valószínűleg azért meglepő, hogy Hepburn krónikájában mennyi humort, iróniát és akár szarkazmust találunk, vagy hogy munkájára, mint a manapság hogyivatos storytelling előnyére is tekinthetünk. Néhány legendaszerű részlettől eltekintve, amelyeket teljes egészében betoldott, mint amilyen például Hunyadi János fogantatása és születése, vagy Mátyás és a kolozsvári bíró története, Heltai Bonfinit szándékozta magyarra átültetni. Nem véletlen a megfogalmazás. Fordította ugyan, de sok olyan jelentéktelen részletet, ami valóban történettudományi igényű lett volna, elintézett ennyivel, Bonfini sokat beszélt erről meg arról. Az előjáró beszédben kicsit karcosan meg is jegyzi. A finnyás olvasóknak vagyok, de a bonfiniusok ott megolvashatják, ha igen nagy kedvek vagyunk hozzá. Ő inkább fantáziáját szabadon elvesztve, a lélektani írói motivációra, jellemfejlődésre és cselekménybonyolításra ügyel. Ez nem állt távol az olasz kronikástól sem, de nem ilyen hangsúlyosan. Ahol Bonfini szárazon, kötött szövegben mondja el a történteket, ott Heltai szinte biztosan dramatizálja, azaz párbeszédesíti. A túlcizellált latin passzusokat sok helyen egyszerűsíti magyarul, mégis ízesebb, természetesebb lesz ettől. Máshol pedig a száraz leírásokat tölti meg élettel. Például Bonfininél egy vereség után a katonák kérik, tizedeltesse meg őket a király. Heltainál ugyanez. Halálra bánkódának a hősök rajta, és csak nem a tűzre teszik vala magokat élőtte. Bonfininál a császári párt meggyöngült. Heltainál ottan megrantotta a császári ügyet között. Amikor a Mátyás által bezáratott Szilágyi Mihály csellel elfoglalja a foghelyéről szolgáló várat, Bonfini ezt írja. A kaput zárva találták, megpróbálták visszafoglalni a várat, de visszaverték őket. Míg Heltai? Íme a kapu betéve vala, és Szilágyi Mihály kiparancsol vala belőle. De hogy ne maradjon el a szarkasztikus humor sem, mikor László király és Cillei Ulrich meghallották a török sereg közeledtét, akkor Bonfini szerint már valószínűleg ez is csak legenda, vadászat ürügye alatt Bécsbe szöktek. Heltai így fogalmaz. Annyira ijednének, hogy vadászásnak színe alatt kimenének Budából, és addig vadászának, hogy szinte Bécsbe tartózának meg. Nem minden élnélkül való ez a megfogalmazás sem 5. László, 20. László gyilkosának haláláról. Mikor ott egyébként mindenek készen volnának, és már minden országokból jöttönjöttének a menyegzőre, íme mi lőn? Karácsonyhaván 23-nak jelenjél 12 órakor, a László király sebes betegsége hertelen megbetegülne. És akkor a lapszéli jegyzeteket még meg sem említettem. Nem hagyhatom szó nélkül az emlegetett storytellinget sem. Már Heltai is tudtak, amit manapság tanítanak, üzenetet, tudást átadni, de bármit eladni is, leginkább úgy lehet, ha történetbe csomagoljunk. A történeteket viszont nem csak szárazon egymás mellékében mondja el, hanem egyszerűen érdekfeszítővé, izgalmassá, élővé, sőt, filmszerűvé teszi azzal, hogy nem egy helyen a párhuzamos eseményekről szóló leírást montásszerűen változtatja. Például Mátyás királlyá választásakor nem elégszik meg azzal, amit Bonfininél olvas, Mátyás gondolatainak, érzéseinek, hogy Ebrány György ellenvonásainak leírása, hanem a Budán történeteket a prátai jelenetekkel változtatja. Ezáltal, írja Nemes Kürti, az olyan Bonfininél is meglévő és semmiképpen sem krónikába illő mozdulatok, mint az álmélkodással, reménységgel, emellett félelemmel is rakott szívű Mátyás töprengése a vacsoránál, nagyobb súlyt kapnak, mert íme. Miközben Mátyás Prágában a vacsoránál ilyetten álmélkodva töprend, az alatt Budán az urak már gyülekeznek, várják a királyt, sőt már a váltságdíjat is hozzák. És minden Mátyás értesül a jó hírről és Bogyárvágy György feltételeiről, addigra Szilágyi Mihály jut az urakkal és nagy sereggel Stratnica városba. Heltai Gáspárt talán nyomdászként és a Száz Fabula szerzőjeként ismerjük leginkább, ha ismerjük egyáltalán. Nem kevés az a közel 100 kiadvány, melyet haláláig megjelentetett a kolozsvári nyomda,
elhanyagolható tény, hogy Hergely volt az, aki Wittenbergből visszatérve megalapozta, illetve megerősítette a kolozsvári és környéki protestantizmust. Nem utolsó sorban pedig idézem ismét Máté Dénest. Hergely Gáspár elérhetetlen érdeme, hogy ötelelte a magyar helyesírás arra az útra, mely elvben ma is van. Tevékenységének eredményeként a 16. század harmadik negyedében Erdély és ezen belül Kolozsvár volt a nyelvi egységesülés, a magyar irodalmi nyelv kialakulásának központja. Nyelvhasználati helyesírási elveinek kiépítését elsősorban annak köszönhette, hogy a Pizsói Biblia az ő világ.